Hello, sziasztok, üdvözöllek benneteket! Nagy örömömre szolgál, hogy megmutathatom nektek a Kingdom Two Crowns nevű játékot, ami a Kingdom Newlands-nek egy ilyen folytatás szerűsége, ami 2018. decemberében jelent meg, ami különlegesen nagy érdekesség a játékban, hogy most már van benne coop mód, offline coop és online coop is van, tehát osztott képernyőn akár egy gépen egy ismerősünkkel közösen tudunk játszani, vagy akár online is. Amit most jelenleg nem fogok megmutatni, hanem inkább az apró újításokat mutatnám meg, ugyanis más érdekességet is belevarázsoltak a fejlesztők. Úgyhogy én ezért kezdenék is egy teljesen új világot, és meg is mutatnám. Na hát, itt is vagyunk. Az első szigetet, és akkor ugyanúgy megcsinálnám, mint az előző Kingdom Newlands-es videóban. Itt most választhatunk, hogy az előző régi stílusú világot folytatjuk az angliaiakat, vagy egy újat, akik ilyen ázsiai, kínai, japános stílushoz hasonlítanak. Én őket fogom választani. Így né. A tutoriált azt átugrom, arra nincs szükségünk. És már gyorsan, ahogy lenni szokott, már kezdjük is a játékot. Tök jó, hogy a pénz is ilyen kínai jellegű ezen a mapon, és a zene is teljesen a kor stílusához illeszkedik. Ezt az egeret innen eltüntetem, ez nem kell ide nekünk, és akkor igazából kezdhetjük is a mi kis fejlődésünket. Falakat egyből megépítjük. Ha valaki nem ismerné a játékot, akkor annyit elmondanék róla, hogy egy ilyen oldalnézetes survival stratégiai feeling. Van egy kis népünk, akikkel túl kell élnünk minél több ideig, illetve hogyha új szigetre szeretnénk elutazni, az is lehetséges egy hajó felújításával, és akkor már azzal át tudunk utazni egy újabb szigetre. Úgyhogy több kimenetele is lehet a játéknak, attól függ, hogy éppen mi a tervünk, mi a célunk. Úgyhogy egy nagyon érdekes kis összetett játékról van szó, annak ellenére, hogy ilyen pixeles grafikája van. Elég régiesnek tűnik, de nagyon jól meg van csinálva, és egy nagyon élvezhető kis klassz játék, főleg így, hogy most már a coop mód is belejött a képbe. Így most már még érdekesebb, hogy így többet magunkkal, egy társunkkal együtt is játszhatunk. Az oldalnézetes megoldás az szintén nagyon egyszerűen hat, viszont jól megcsinálták és a maximumot kihozták belőle. Ha csak a víz tükröződését nézzük, vagy akár a fényhatásokat, ezeket nagyon szépen kiemeltek. Nagyon fontos, hogy figyeljünk mindig a napszakok változására is, mikor lesz este és mikor lesz reggel, mert éjszaka bizony nagyon veszélyesként kolbászolni a területünkön kívül. Most sajnos még így is eléggé rizikós lesz, hogy esetleg betörnek-e hozzánk, avagy sem. Hiászom túl sok nincsen sajnos, sőt, ha jól látom, egy darab sincs. Úgyhogy ezzel már egy kicsit el is rontottam a játékot. Úgyhogy most nagyon-nagyon nagy mázlim kell, hogy legyen, hogy találjak egy ládát. Az éjszaka közepén meg kell kockáztatnom. Itt is van egy láda. Fölvesszük az összes kis pénzecskét, és szépen híjászokat fölbérelünk, amennyit csak tudunk. Mivel éjszaka jönnek ezek a szörnyek, és hogyha nem lesz híjász, aki lesz, lövi őket, akkor bizony betörnek hozzánk, és hamar vége lesz ennek a kis életképnek, amit mi itt kitaláltunk. Úgy látom, hogy már jönnek a szörnyek, ujjaj! Fuss, paci, fuss! Na, gyerünk! Vágtál, paci! Jó, és akkor gyorsan fel kell bérelnünk íjászokat. Sürgősen. Amennyit csak tudunk.
másik oldalt is, mert ott is ott lehet be is fognak törni pont ezért. Még maradjunk távol tőlük. Ja, bejöttek. Szerencsére túl nagy kárt nem tettek. Most viszont már a védelemre egy kicsikét jobban összpontosítunk. Még egy ilyen bombát is nem engedhetünk meg magunknak. Most még első nap ennyi még belefért. És akkor meg itt szépen az íjászokat. Fölfejlesszük, itt pedig építést tudunk majd venni. Azokra is szükségünk lesz, a kereskedő pedig adja a kis pénzecskét nekünk, viszont egy aranyér azonnal el kell küldenünk, hogy hozza továbbra is a felszereléseket. Na, közben itt azért szarvaskodnak az íjászok is. És szépen erősítsük meg egy kicsikét ezt a területet, illetve jobb oldalt is. Erre feltétlen szükség lesz. Így. És most szépen várjuk is a fejleményeket. Egyelőre egy építészem van, lehet, hogy kéne még egyet fölbérelni. Csak úgy látom, hogy nincs szabad emberem, úgyhogy őket is. Szabad embert úgy tudunk szerezni, hogy az ilyen kis hajléktalan tábornak tűnő területről befelbéreljük az adott embert. Szarányjal óvatosan kell gazdálkodni, mert mindig nagyon kevés van belőle. Na, hát én szerintem még talán lesz arra időnk. Még nincs olyan mondta, hogyha legelünk a lóval a füvön, akkor sokkal hamarabb kipiheni magát, illetve, hogyha úgy indulunk el, hogy legeltettük, akkor sokkal tovább is bírja a kis vágtázást. Úgyhogy érdemes mindig jól megkajáltatni. Egy-egy. Egy-egy lovaglás után, aztán hát itt van a kis reklámfelület. Így fogad minket a játék mindig ezzel a Kingdom felirattal. Viszont utána már nem lesz. Hoppá! Na, ez egy újítás a játékban, ezt nem igazán tudtam eldönteni, hogy ez micsoda. Ehhez majd gyémánt fog kelleni, de itt az első mappon még nem tudunk gyémántot gyűjteni az első szigeten. Úgyhogy egyelőre még ezzel várnunk kell egy picikét. De mindenképpen szeretnék tovább játszani a játékkal és megnézni, hogy mit lehet kihozni a második részből. Úgyhogy jönnek a szörnyek. Bakker, ezt az embert, ezt sajnos meg fogják enni. Nekem viszont sietnem kell, mert a végén még az én koronámat is leverik a fejemről. És akkor vége a játéknak. Ugyanis ezek a szörnyek törnek ránk minden este. És velük kell felvennünk úgymond a harcot. Na, ezt nem tudom, mi ez a meteorszerűség, ami ide lezuhan. Úgyhogy ez mindenképpen egy érdekes dolog. Gyémánt fejében lehet majd, gondolom, aktivizálni. De itt az első mappon, amint említettem, itt még nincs gyémánt, úgyhogy ezt majd a második szigeten lehet. Úgyhogy majd ide mindenképpen visszajövünk még, és körbenézünk, mert ládát is kéne még elvileg találnunk. Na, hát akkor haza is érkeztünk. Íjászok készen állnak a szörnyek fogadtatására. Pedig így gyorsan meglegeltetjük a kis lovunkat. Na már jönnek is. Jó, hát még egyelőre itt az elején még azért nem olyan vészes a szörnysereg. Úgyhogy egész jól lehet őket visszaverni. Na itt viszont majd most már föl kell vennünk némi nemű lóvét ettől a kis kereskedőtől. Ahogy megmondom őszintén, hogy nekem az angol vonal az jobban tetszik, tehát az eredeti, és hogyha itt játszunk a Kingdom Newlands 2 Crowns-ba, akkor ott is észreveszünk mindenféle újításokat, úgyhogy majd azt is szeretném megmutatni. Na most egyelőre az ázsiaiakkal játszuk. Most már felhúztunk egy sátrat is. Ez a mi kis jelünk, elég olyan kis semmit mondó. De hát ezt mondom, és akkor most reggel van. És
szépen elindulunk megint, és megpróbálunk felfedezni új területeket. Hát remélhetőleg sikerülni fog. Ezért érdemes minél korábban elindulni, mert azért elég nagy területet be kell járnunk, és ha még embert is szeretnénk gyűjteni, akkor bizony azokat korán fel kell bérelnünk. Itt van ez a cucli, ezt egyelőre nem tudom mi, majd gyémánt fejébe meg kéne néznünk. Egyelőre gyémántot még nem találunk. Itt lesz a hajó, amit majd fel kell újítanunk, és ezzel fogjuk tudni elhagyni a szigetet. Na ez még nem tudom milyen célszolgál, pedig ez van az első részben is. Na ezeket fel is béreltük, nagyszerű. És hát úgy látom, hogy itt több láda nincsen. Jó, itt megyünk is vissza, onnan teleportálódnak a szörnyek. Kicsit pihenünk a lóval, aztán újra vágtázunk. Remélem lesz ideje az embereknek visszaérni. Itt a 4 gyémánt is kell ráadásul. Az előző részben simán arany elég volt. Itt most gyémánt fog kelleni. Nem tudom, mi célt szolgál egyelőre, de majd utána járunk. Aztán majd szépen egy kicsit a mezőgazdaságra is odafigyelünk. És pikpak eljutunk majd szépen a hajóig. Már itt is van a kereskedő. Közben azért az íjászokat érdemes megnézni. Itt már nincs több íjász nekünk. Akik esetleg levadásznak egy-egy vadat, már azért is pénzt adnak nekünk. Hát ez egyelőre most csak ennyi volt. Semmi egyelőre. Majd már jönnek. Elég rendesen, ahogy látom. Azt fontos tudni, hogy majd nem tudom, hogyan fogom a területeket fejleszteni, illetve még több területet elfoglalni. Viszont fontos az, hogy amilyen területet elfoglalunk, az ott lévő tereptárgyak megsemmisülnek. Tehát, hogyha én most itt jobbra terjeszkednék teljes mértékben, akkor ez a tábor eltűnne, és nem tudnék ilyen közelről embereket begyűjteni magamhoz. Úgyhogy erre mindenképpen oda kell figyelni, és hogyha még tovább terjeszkedek jobbra, akkor a kereskedőnek is a kis tábora megszűnik, és akkor már ő sem fog járni hozzánk. Úgyhogy ezekre érdemes nagyon odafigyelni. Na, amit láttam és fontos dolog lesz, az az, hogy itt megerősítjük a falat. Így mi, fölbérelünk pár embert, nem sokat, egyet. Pár íjászt is. Hát egyet tudtam sajnos. Hát elég kevés aranyam van, úgyhogy itt az elején sajnos így jártam, de azt hiszem, hogy még jobb oldalra elmegyek, mert ott nem derítettem föl mindent. Úgyhogy itt még lehet talán, ha szerencsével járok, akkor
kis aranyat találok. Na itt van a kereskedőnek a tábora. Ha ezt is elfoglaljuk, akkor ez is megszűnik, és akkor nem fog már pénzt hozni nekünk. Úgyhogy erre mindenképpen nagyon oda kell figyelni. Úgyhogy én most, ha így generálja a térképet a játék, akkor én általában mindig balra szoktam terjeszkedni. Mivel random szokta generálni a térképet. Viszont sok lehetőség nincs, mert balra és jobbra lehet menni. Na itt is egy láda. Úgyhogy balra is jobbra lehet menni, úgyhogy túl sok lehetőség nincs, de akkor is azért amennyire lehető random összegenerálja. Na ide is 3 gyémánt fog kelleni. Nem tudom sajnos ez se, hogy mi ez is egy újdonság. És akkor itt van egy tábor, hát kockáztassunk meg egy embert. Már jönnek a szörnyek, és a lovam el is fára. Ajjaj. Pus, paci, pus. Most az egy ember talán vissza tudja tartani őket. Talán. Valóan. Eladobok egy aranyát azzal talán. Aranyvesztességgel járt, nem is kicsivel. És én az a durva, hogy teljesen sötét nincs is. Viszont jó pár aranyat elvesztettem így. Úgyhogy nem nagyon érte meg ez a kis akció, ez a kis manőver. Még ezeket is fölbéreljük. Gyertek be szépen. Itt vannak építészek, ez az. És most az íjászokat, amint tudjuk, fölbéreljük. Jól van. Legyen csak íjász bőven. Szükségünk lesz rájuk. És itt annyi különbség van például, hogy ahogy tapasztaltam, katapultot nem kapunk egyelőre. Szerintem csak majd akkor, hogyha a kőkorszakba átlépünk. Úgyhogy egyelőre csak ilyen kis nomád eszközökkel, mint az a nyíl, tudunk szembeszállni ezekkel a lényekkel. Na nézzük! Hát akkor viszont... Úgy gondolom, hogy terjeszkedjünk tovább. Jó sok fát generált ide a játék nekünk, hogy itt azért lesz mit kívánnunk. És addig nem is tudunk építkezni, amíg nem vágjuk ki az összeset. Nagyszerű. Hát mivel a Kingdom New Lancet is megcsinálták mobil készülékekre, körülbelül egy olyan fél évvel, egy évvel a megjelenés után, ezért nagyon bízom benne, hogy ezt is meg fogják csinálni, és lesz online co-op a játékban. Azt szerintem nagyon sokat dobna, és simán megérni, megvenni akár VR-ruházból is a játékot, és szerintem az mindenképp egy nagyon pozitív és előnyös lenne. Hát kíváncsi vagyok, hogy a fejlesztők is így gondolják-e, én nagyon bízok benne. Na, itt ezt még megerősítjük. És akkor így megint terjeszkedtünk egy picikét. Még azért terjeszkedés címszó alatt még
egy nagyobb területet is el kell foglalnunk. Még elég messze van a csónak. Itt viszont már ömlik egy kis patak forrásvíz, úgyhogy... csinálni, ami nagyon jó lesz nekünk, mert ezt több pénzt fog adni. Egy idő után, mint a kereskedő, úgyhogy az mindenképp nagyon nyerő lesz. De azért az idő, míg oda eljutunk. Fölbéreltem még egy embert, jöjjön csak. És akkor íjászokat pedig majd szépen munkába állítjuk újfent. Na is jönnek a szörnyek. Hát remélem fogják tartani a frontot a srácok. Ez az. Szép volt. Megnézzük a másik oldalt, de ott meg szerintem stabilabb is a védelem. Hát itt is csak sértették a falat, de hála Istennek nem törtek be. Úgyhogy egyelőre tartjuk magunkat a tervekhez. Védelmet kiépítettük, most egyelőre. Egyelőre tartjuk magunkat. Egy napot nem kéne költenem, hogyha szeretném fejleszteni a várost, hát lehet, hogy most az lesz. Legelünk egy kis gyepet, és pacival aztán megyünk is tovább. Ember. Hát viszont pár ijeszt csak felbérelek. Úgy látom, hogy kevesen voltak most már nagyon. Úgyhogy amennyit tudok. Amennyit tudok felbérelek. Ez az. Viszont ma ilyen pihenős napot tartunk, mert nem tudunk más csinálni egyelőre. Csak pihengetni. Megnézzük majd, merre tudunk terjeszkedni. Hát igen, majd ezeket ki kell vágni, ezeket a fákat mindenképp. És akkor így majd esetleg tovább. Ezeket is esetleg kivágjuk. És majd utána jön valahol itt a hajó. Még itt van ez a... nem tudom micsoda. Úgyhogy a hajó azért arrébb lesz. Na, szarvas, jól ide csaltam. Ez az. Szépen levadázták nekünk. Viszont lassan esteledik, úgyhogy... nem foglalkozunk most mással. Maximum fejlesszük egy kis épületünket. Aha, itt van még egy plusz ember. Na, gyere csak. Gyere csak dolgozzál a szamurájoknak. A lila szamurájoknak. Most fognak támadni.
tudod visszavárni ezen az oldalon. A másik oldalon viszont még kérdéses a dolog nagyon. Aha, itt is csak a falat sértették meg. Úgyhogy egyelőre jók vagyunk. Úgyhogy várjuk a kereskedőt most, hogy tejeljem. Aztán szerintem fejlesztünk ezen a jurta sátran egy picikét. Legyen már valami komolyabb kinézete. Szóval most meg ráment minden pénzünk. Úgyhogy most meg egy picikét várunk. Milyen kis vihar kerekedett ide a mai napra. Nem is nagyon látszik a nap. Ilyenkor nem célszerű kimenni, mert az időérzékünket megzavarhatja nagyon. És csak azt veszük észre, hogy ránk köszönt az éjszaka, és megtámadtak a éjszakai lények. Az viszont koron elvesztéssel járhat, és viszont a játék végével. Egyelőre nem megyünk sehova. Mai nap is akkor egy ilyen kis live-os, kihengedős sétálgatunk a fennhatóságunk alatt. Este levig, aztán pedig még reggel lesz. Addig viszont nem nagyon tudunk mit csinálni. Mindenképp a terület nagyobbítását javaslom. Jó lenne még több aranyat szerezni, ez pedig csak mezőgazdasági módszerekkel lehet jelen helyzetben, úgyhogy muszáj egy malmot csinálnunk. Na itt az éjszaka. Jó sokáig esik egész nap, és úgy látom egész este is esni fog. Mindegy, nézzük, várjuk a szörnyeket. Támadnak egy-egy este, de nagyon ritka. Hát ez most nem az. Jó, ugyanosan lehetek rendezve. Szeretem. Kérdéses, hogy merre. Merre vigyem a fejlődés útját tovább. Na. 8. nap. Én most kockáztatok egy kicsikét felderítés címszó alatt. Viszonylag korán van. Úgyis elküldtük, úgyhogy nagy baj nem lehet szerintem.
fél órája játszunk durván, úgyhogy még egyszer ennyi időnk van. Hát, ha még szerencsénk lesz, talán meg sikerül is megoldanunk, hogy vízre szálljunk. Na hát itt ez igen csúnyán csak 3 gyémántért lehet aktivizálni. Jó lenne, és itt van még egy arany. De nagy. És nem kéne úgy járni, mint az előbb, hogy elszórni az összeset, és itt a vége a pályának. Itt ez a valami. Ez a cucli innen teleportálódnak. Úgyhogy... siessünk vissza. És akkor most van bőven aranyunk szerencsére. Ami elegendő lesz. Elegendő lesz ahhoz, hogy kicsikét meggyorsítsuk itt a eseményeket. Hát igen, itt nincs még gyémánt, úgyhogy egyelőre ezekkel nem tudunk mit kezdeni. Ez valószínűleg csak ilyen kis kettcsinálónak rakták be, hogy vegyük észre, hogy van azért több újítás is ebben a Two Crowns nevű Kingdom nevű játékban. A Rófúri srácok azért kitettek magukért, és mivel elég sok mobil játékot is készítenek, konkrétan a Kingdom New Lands-en kívül még 4 mobil játékot készítettek, úgyhogy én ezért nagyon erősen afele skandálok, vagy standálok, hogy fognak készíteni ebből a Two Crowns-ból is mobilos verziót, úgyhogy én azt már nagyon kíváncsian várom. Ezért nagyon sokat dob ebbe a játékba egy kóp, főleg telefonon. És most kezdenek csak egyre jobban erősödni a telefonos kóp játékok. Például a Cat Quest is. Az első része teljesen single volt, viszont a második része kópos lesz. Úgyhogy ez mindenképp megint csak egy nagyon klassz és pozitív dolog, amit szintén nagy érdeklődéssel várunk. Na, hát akkor van annyi aranyunk, hogy én szerintem most fel fogom fejleszteni a főépületet. Ez az. Szuper. El is készültünk, úgyhogy szuper jó vagyunk. Mindjárt jön a reggel, szörnyek valószínűleg ugyanúgy támadnak. Hát igen, jászokat pedig azért intézzük. Na, majd még a terjeszkedésre mindenképpen oda kell figyelni, hogy észszerűen terjeszkedjünk. Legelünk a lóval egy kis gyepet, aztán hamarosan úgyis útra kelünk. Ez az, ezt vártam. Kereskedőt el is küldjük. És most ezeket a fákat itt szépen kivágjuk. És ennyivel közel fogunk kerülni majd a mezőgazdaságig. Ennyivel közel fogunk kerülni a hajóroncshoz, de hát egyelőre nagyon messze van. Még itt ez a cucli is, amivel egyelőre nem tudom, mit fogunk tudni kezdeni. Lehet, hogy semmit. És itt a hajó. Jó. Hát de amennyire tudunk, közel fogunk menni mindenképp.
Hát több lóvét most nem intéztek nekünk. Több barát a srácok. Na most már van egy ilyen kis adószedő csávónkánk is. Akinek, hogyha néha adunk egy-egy aranyat, akkor egy idő után ő olyan, mint hogyha kamatostul adná vissza. Nem tudom, hogy érdemes-e vele komolyabban foglalkozni. Én néha, hogyha úgy felesleges aranyom van, akkor szoktam adni neki, de amúgy nem jellemző. Na most ezt elrontottam egy picikét, mert a falat nem húztam föl, ami iszonyat fontos. Viszont már megépítettem ide egy ilyen mezőgazdasági építményt. Ezt ide nagyon fontos felhúzni. Hát igen, a védelem az csak itt lesz legközelebb. Hát necces, sőt kifejezetten rizikós. Itt jók vagyunk itt egy helyen. Tömörültek a srácok. Úgyhogy itt teljesen jók vagyunk. Itt baloldalt, itt viszont sajnos megoszlanak az erőviszonyok. A terjeszkedés miatt, úgyhogy... Hát nem tudom, jó van. Úgy néz ki, hogy azért vissza tudják várni őket. Legalábbis egy darabig. Viszont nagyobb biztonságra kéne még nagyobb figyelmet fordítani. Hát hamarosan reggel lesz. Itt egész ügyesek a srácok. Ennek örülök, valószínűleg nem is jönnek olyan sokan. Na majd fel kell bérelnünk valakiket. Nem sokára fölbéreljük őket. Csak megnézzük itt mégiscsak a mezőgazdaság most egy fontos. Á, és egy hiányzik pont. Nem tud valaki adni egyet véletlen? De esetleg? Hát nem. Jászkoma most nem ad. Hát akkor fát vágunk sajnos. Hol vannak a... Itt vannak, itt jönnek a melósok. Hát elég kevesen vannak, lehet kéne még egyet csinálni. Hát, csak nem tudok már azt sem. De ha kivágják a fákat, akkor igen. Ha elfárad a ló, akkor legelünk egy kis gyepet. És már lehet is vágtázni vele. Viszont ha üldöznek, akkor ez sajnos nem túl célra vezető, mivel el is kaphatják a koronánkat. Hát, ha már itt vagyunk, akkor ezt a favágást most megpróbáljuk lerendezni. Egyszerű. Na, egy kicsivel több arany lett nálunk, így már meg is tudtuk építeni. Vízimalmunk is. Óriási
termeli majd szépen a lóvét nekünk. Na és akkor hamarosan támadnak majd. Viszont még egy építész legalább kéne szerintem. Hát egy arany van, úgyhogy abból nem lesz. Építészünk az nem lesz. Ezek sem nagyon vadásznak már. Egy embert viszont felbéreltünk akkor. Hát ha előbb ide ér, mint a szörnyek. Na, egész nyugis kis éjszaka volt ez most. Újba elküldjük drága kis barátunkat, és ezt viszont már csak a kőkorszakba fogjuk tudni fejleszteni a főépületünket, úgyhogy... Hát ha... Meg kéne kockáztatni a hajót valamikor a közeljövőben. Sok arany kell neki. 2, 4, 6, 8, 10 arany kell. Jó, akkor az holnap szerintem meg lesz. Ha most többet nem költök. Ez is 2 gyémánt kell, de hát itt gyémánt egyelőre nincsen. Nem tudom, honnan lehetne szerezni egy idő után. Hát muszáj vagyok elkölteni mindig a kis porolt aranyamat. Legalább a biztonság megfelelő mértékig fel van fejlesztve. Legalábbis a körülményekhez képest. Dolgozik a kis mezőgazdász is. Szépen lassan haladunk. És már jön is a kereskedő. Úgyhogy erre nagyon figyelni kell, hogy úgy foglaljuk el a területeket, hogy itt, ha jobb oldalt itt mondjuk vannak civilek úgymond, illetve a kereskedő, akkor erre ne terjeszkedjünk, mert akkor meg fog szűnni a sátor, és igazából hosszú távon ezzel csak kicseszünk magunkkal. Úgyhogy erre érdemes odafigyelni. Tejelni fog nekünk a kereskedőnk, mi pedig szépen tovaszállunk. A mezőgazdász még nem fizet, pedig az néha jól szokott csengetni, úgyhogy azt azért érdemes csekkolni mindig, és egyelőre itt vagyunk. Itt a vége a területünknek. Szóval azért így 3-4 óra alatt azért elég nagy területet sikerült már elfoglalnunk. Így most már azért szépen terjeszkedünk. És hál' Istennek komoly problémák sincsenek egyelőre. Na majd itt mindjárt meglátjuk, hogy sikerül-e betörniük. De még egyelőre nem. Úgyhogy jól kialakítottuk a védelmet, úgy érzem. Itt, ahol megosztanak az erőviszonyok, itt azért egy kicsikét rizikósabb a helyzet, ráadásul itt van minden. De úgy látom, hogy most már a mezőgazdás sem megy be a városba éjszakázni, hanem már itt meri tölteni az estéit. Ami kifejezetten jó, mert így még több időt tud a munkával
foglalkozni. Így bizony nagyon szuper. Na. Fizetsz, barátom? Még mindig nem. Viszont a kereskedő fizet, úgyhogy megyünk is érte. Kereskedő bátyám lefizetett. Úgyhogy mehet is útjára. Mi pedig most... Ma nem fogunk költeni. Most spórolunk. És ezzel is terjeszkedünk egy icipicikét. Kaptunk egy klafa kis esőt megint, viszont szerintem ezután már rá fogok állni a hajóra, és megpróbáljuk megépíteni. Eléggé messze vannak most sajnos a melósaim. Viszont ott jöttek ketten. Ami viszont még fontos, szerintem, hogy még egy melóst be fogok most vásárolni. Illetve talán még egy íjászt is. Így, és akkor a kereskedő meg a fából kivágott pénzekkel szerintem már meg fogjuk tudni majd javítani a hajót. De ez még a jövő zenéje. Már vágják ki a fákat kőszerűvel. Jó, óriási. Ez a skacok. Ezeket is vágjátok ki, ha már itt vagyunk. És ezt pedig sajnos nem tudjuk. Nem tudjuk aktivizálni. Na, egyelőre. És lassan jön az éjszaka. Így készüljünk fel. Hú, ez nem biztos, hogy jó szerintem. Én egy gyors eszünk meg kell erősítenünk, és akkor talán még akkor nem lesz olyan gáz. Jönnek a szörnyek, vissza srácok, vissza. Az íjászok megfigyeljenek. Lőjetek! Ez az, sikerült, jó van. Szépen visszavertük őket. Most pedig... Bocsánat. Most pedig akkor hamarosan fizet a kereskedő nekünk. Nem ilyen kis nyüzsi van itt a város környéken, városháza környéken. A City Centerben. Ők viszont nagyon jól tartják magukat, szuper. És 13. nap. Ami viszont azt jelenti, hogy most megpróbáljuk a hajót megépíteni, vagyis megjavítani. Eljött az idő. Ők most nagyon sietnek arra, hogy megjavítsák a másik oldalon a falat. Ezt mindenképpen meg kéne, hogy javítsák, viszont nekünk más feladatunk is van. Itt is maradt egy építész, az nagyszerű. Hát ez fogalmam sincs, mi lehet. Na nézzük.
rengeteg fát ki kéne vágni ehhez. Meg kéne próbálni amúgy. És egyre meglátjuk, hogy hogy halad majd a bátyja a mi kis hajónkkal. Picit egyszerűbb lett a hajó megépítése és megjavítása, mint az első részben. Ott ugyanis rengeteg arany kellett hozzá. Itt hál' Istennek azért annyi sok arany nem kell. Valamivel kevesebben meg tudjuk oldani az egészet. Körülbelül ugye egy harmadából azért már le lehet tudni. Úgyhogy ez mindenképpen pozitívum, hogy legalább ennyi könnyítést adtak a fejlesztők. Mert azért ez nem volt egy könnyű játék sohasem. Tigrisum mondta még, hogy ő milyen jó küldi a Dawnstar-ot, én pedig ezt egy picit jobban játszom, mint ő. Hát örülök, hogy azért van, amiben egy picit jobb vagyok, mint ő, mert ő azért egy elég jó játékos, elég sok játékkal játszik, főleg ilyen kis érdekes, különleges réteg játékokkal, úgyhogy nagyon-nagyon jól esett. Vertem a mellkasom egy kicsikét. Persze nem bízom el magam, csak szépen lassan nyomatjuk tovább, viszont ezért is gondoltam, hogy akkor ebből az új részből is csinálok egy kis videót, és akkor meglátjuk, hogy meddig tudunk eljutni. Egyelőre itt még az első szigeten elég biztonságosan haladtunk, most viszont lassan este lesz, úgyhogy jó lenne, hogyha a hajó elkészülne most már lassan. Na még két. És közben pont jönnek, úgyhogy vízre már nem szállunk, viszont sajnos szerintem őket el fogják kapni. Fussatok, fussatok, az íjászok jönnek közben. Elég nagy a csata. Elég nagy a csata. Hoppá, egy íjászt megöltek. El is vitték az íjat. Na jó, a többieknek sikerült visszaverni őket. Viszont ami nem jó az, hogy vesztettünk egy pár íjászt, úgyhogy mindenképpen azt be kell izzítanunk, viszont pénzünk az nincs. Sajnos a farmer nem ad most lóvét nekünk. Itt jön a többi íjász, viszont úgy látom, hogy segítségre szorulnak majd az emberek. Építészünk az van, és akkor elvileg itt lesz majd egy kis arany nekünk. Talán annyi elég lesz, hogy útra keljünk. Mindenképpen megnézzük, nagyon kíváncsi vagyok, remélem, hogy most már útra fogunk tudni kelni. Megindulunk szépen. Már lehet, hogy a többiek ott várnak már minket. Konkrétan az íjászok és az építészek. Na, már szépen el is indultak lassan. Hát egy hián nem sikerült beszállnom a hajóba. Hát akkor legrosszabb esetben megvárjuk a holnapot. Vagy tudunk építéssel fát vágni? Nincs már annyi építészünk, szerintem itt van mindenki. Nem, itt csak egy építész van. De lehet, hogy a többiek megszenvedték ezt a kis hajóvízre eresztést. Talán pont lesz annyink akkor most így. Na, ez most mindjárt kiderül.
Azaz, sikerült is, srácok. Na és akkor... Build, expand, defend, 14. napon sikerült is útra kelnünk. Teljesen más a hajónak is a felépítése, mint ami. Az angliai népnek van, ez azért teljesen érthető is, de még legalább a játékfejlesztő is erre odafigyeltek, és azért kapott egy ilyen kis sajátos jelleget. Na és hát akkor innentől mehetünk is a következő szigetre. Úgyhogy marha jó, szerintem tök érdekes, és jól megcsinálták ezt a játékot, és jól megcsinálták ezt a folytatást. Úgyhogy én erősen javaslom, én nagyon várom a mobilos megjelenést is. Ami azért remélhetőleg, igaz, hogy ez csak az én spekulációm, de remélhetőleg idén meg fog jelenni. Én nagyon bízok benne, hogy dolgoznak rajta a srácok, és kiadatásra fog kerülni. Még ha nem is a co-op része, de legalább a single player részét kiadják. De egy igazi mobilra egy ilyen co-opos játék azért az mindenképp megérdemelne egy kis támogatást és reklámot, akár a Smart Mobile Games javáról is. Úgyhogy, ha valami kis hír fölröppen, akkor az SMG oldalán a hype vonat már el is indul. Felderítettük a következő helyet, és akkor így mehetünk is a következő kis szigetünkre, ahol csupán csak így belekukkantásképpen, és hát természetesen itt is van egy hajó, hogy át tudjunk utazni majd a harmadik szigetre, és természetesen a kis segítő szellemünk is itt van velünk, hogy a kis kezdeti nehézségekben segítsen. Érdemes amúgy úgy átmenni a következő szigetre, hogy több arany is van nálunk, mert akkor itt az elején itt nem kell majd itt szenvednünk. Annyiban jó, hogy az íjászok azért vadásznak egyből, úgyhogy minimális pénzt azért fogunk tudni gyűjteni. Csak hát ezt is értelmesen kell felhasználni. Építészünk van-e? Akarnak fizetni nekem még a srácok egyelőre. Ez az. És még egy elenyet meg kéne szednem tőlük. Nem akarok addig elmenni felfedezni, még valami kis épületszerűség nincs kialakítva. Így. Már mindjárt más egy picit a dolog. Kockázhatok most a bal oldali irányba. Hát, ha ott, aha, itt vannak az építészeim. Valamiért nem nagyon akarnak hazamenni még. Nem biztos, hogy ez túl szerencsés lesz nekik. Hát lassan letelik az 1 óra, amennyit általában szoktam én gameplay videókra szánni. Most viszont lehet, hogy akkor egy pár perccel hosszabb lesz. Csak azért, hogy így le tudjuk zárni azért ezt a kis videót. Na és hát akkor itt már jönnek az új épületek, amiket majd azért tudni kell, hogy mire való, mert elég sok aranyba kerülnek aktivizálni őket, illetve elég sok gyémántba, mert valami gyémántért fogunk tudni majd aktivizálni. Hoppá, na most pont bajban is vagyok, pont jönnek a szörnyek, hogy elvegyék a koronámat. Amit én azért nem akarok annyiban hagyni. Iha. Én szegény pocikám elfáradt. Lehet, hogy ez a barlang arra való, hogy el tudjunk bújni a szörnyek elől, pont egy ilyen helyzetben, csak hát nincs nálam arany, úgyhogy eléggé nagy a baj, és elvesztődött a koronám, és nem is tudok sietni, és elvették a koronámat, és itt a vége a játéknak. Úgyhogy így vége is lett a videónak is, pont 1 óra után. Úgyhogy ez így néz ki, a Kingdom Newlands teljesen, Kingdom Two Crowns teljesen új köntösben, viszont a régió a megszokott stílusában,
És srácok, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Back out, sziasztok!